múlik néha, mire rájövök, hogy valamire használom kéne a szám, és aztán éj a szememet. Én akarok erről papolni, de tudod, a szeretet az nem egy olyan dolog, mint a hírnév meg a vagyon, amire könnyen jön, könnyen megy, és úgy nyom téged agyon, hogy észre sem veszed, hogy szeretőkön magad. Vigyázz, mert aki szerethet, az viharokat arad. Este jön az ital, az energia, hozzá egy üveg bia. Kiüt a nyerekből, hogy néha tényleg azt sem tudom, ki a fene lehet vajon. Az a sok majom, akin a dolgok úgy mennek át, ahogy a kés a bajon. Van elég nagy fiú és van elég nagy lány, van elég csatorna és van elég patkány, aki nem lesz képes tovább lépni erről a pontról. Rabszolgákat termel a média kontroll. Mindenki vár valamit, talán az élet az, amit vár. Mindenki vár valamit, talán a halál az, amit vár. Hallom, hogy csörög a kassa, látom, hogy az emberi massza csak áll a sorban és az idejét bassza. Közben azt gondolja, mennyire klassza, legdrágább kötél, hogy magát egy divatos kampóra kassza. Lenézes tényleg dolgom, találva a faszom, hogy nem számít már semmit, csak a szájon baszom, baszolsz meg, hogy más az ez talán a legjobb semmit kaja. Ez le lesz szállom, ez legyen ez a bája. A lélek tele van sírással, kompjúteres írással, programozott érvekkel, elpazarolt évekkel. A lélek tele van bánattal, a benned élő állattal. Addig kell harcolni, amíg élsz. Mindenki vár valamit, talán az élet az, amit vár. Mindenki vár valamit, talán a halál az, amit vár. Mindenki vár valamit, talán amit talán az az, amit vár. Mindenki vár valamit, talán
Delfinel.